Jártál már valaha úgy, hogy túl sok időt pazaroltál a tökéletesítésre? Mi van, ha elmondom, hogy a jó elég jó elv segíthet jobb döntéseket hozni? A perfekcionizmus ugyanis sokszor nem segít, hanem sokkal inkább hátráltat. Ahelyett, hogy az utolsó részletig minden tökéletes lenne, mi lenne, ha azt mondanád magadnak? Jó, így már elég jó. Az így hozott döntések gyorsabbak és rugalmasabbak, és segítenek gyorsabban lépni a következő szintre. Ne hagyd, hogy a tökéletességre való törekvés megállítson. Ahelyett, hogy a végletekig finomítanál egy feladaton, adj magadnak engedélyt, hogy befejezd. Képzeld el, mennyivel könnyebb lenne haladni, ha minden nap elérnéd a saját verziódat a sikerhez anélkül, hogy megállnál a hibák miatt. Mi, az én szakértőnél segítünk abban, hogy megtaláld az ideális egyensúlyt a tökéletes és a jó, elég jó között, és így élvezd a fejlődésed anélkül, hogy a tökéletesség miatt hátráltatnád magad. Kevesebb stressz, több eredmény. Lépj velünk a fejlődés útjára, és tudd meg hogyan. www.énszakértő.hu